Az én javaslatom az, hogy meneküljünk hátra, engedjük el az ilyen agresszíveket, ne vegyük föl a kesztyűt. Előbb-utóbb neki úgyis ki fog járni, és a védőangyala az nem lesz ott vele. És ahogy ígértem, itt is van velünk a Fotelpunk nevű zenekar, aki dalt is írt erről a jelenségről. Itt van velünk a telefonban Sushi, Joe és Choosely. Srácok, honnan jött az ötlet, hogy a büntető fékezésről írtok egy dal, de most Mi vagyunk a társadalom csőszava. Szócsöve. Majdnem. Mi minden társadalmi problémát a szánkra veszünk, és ki is mondjuk. Ez volt az egyik. A következő dalunk a újévi fogadalmakról fog szólni. Annak mi lesz a címe? Igen a zsír. Ja, igen a zsír. Elegünk van a be nem tartott ígéretekből. Ha dagadt vagy és megfogadtad, hogy lefogysz, akkor fogyjál le, bassz meg! Ajaj, srácok, ne csináljatok ezt fel, ez egy élő rádió műsor, elveszik a műsorsávot, ez itt teljesen vállalhatatlan. Keverjük le, reklámot nyomjatok be!